Június 22-én tartották meg Csúzán a Jókai Mór Magyar Kultúregyesület Bóbita elnevezésű gyermektánc találkozóját. A Hajnalcsillag gyermektáncsoport házigazdaként 6 másik drávaszögi szlavóniai kultúregyesületet látott vendégül. A csúzai kultúrotthon színpadán ezúttal mintegy 160 gyermek ropta a táncot, a közönség pedig vastapssal jutalmazta a produkciókat. Hát erről a rendezvényről azt kell tudni, hogy általában visszahívjuk azokat a kultúrszervezeteket, ahova mi is vendégként vagyunk meghívva, és nagy öröm számunkra, hogy mindenki eleget tudott tenni a meghívásnak. 160 gyermek lépett ma színpadon Csúzára, és nagyon színvonalas programokat tudtak előadni a gyerekek. És nagyon köszönöm a szülőknek, akik támogatnak bennünket azzal, hogy elhozzák gyerekeiket a próbákra. Szeretnénk megszerettetni a gyerekekkel a népi táncot, és reméljük, hogy folytatni fogják továbbra is. Az ilyen találkozók lehetőséget nyújtanak arra, hogy a legfiatalabbak már korán megszeressék a néptáncot és büszkén viseljék a magyar kultúra szellemi örökségét. A közös fellépések és találkozások pedig barátságokat és közösségeket teremtenek. Hát az ilyen rendezvények nagyon jók arra, hogy a gyerekek eljöjjenek, megmutassák, hogy mi az, amit tanultak. Jó azért, hogy a gyerekek megismerkedjenek a másik falu gyerekeivel. Ugyanúgy mi vezetők, szülők, tehát egy ilyen társalgás az nagyon jól jön mindenkinek, mert hát természetesen az, aki dolgozik, táncol, próbál, az szeret akkor valahova elmenni és azt bemutatni, és szeretünk hát társalogni, még hogyha van alkalmunk magyarul beszélni, minél több személlyel, akkor mi is kell attól jobb, és ugyanúgy, hogyha vannak gyerekek, akkor a jövőre nem kell félnünk. A gyermektánc nem csak színpadi élmény, ez az első lépcsőfok a hagyományok megőrzéséhez vezető úton. A közösségi élmény mellett az önkifejezés, az identitás és a nemzethez való tartozás élménye is részévé válik a gyerekek életének. A csúzai mellett a kiskőszegi, várdaróci, pélmonostori, dájhegyi, szentlászlói és kúrógyi kultúregyesületek gyermektáncosai mutatkoztak be Csúzán. A Kúrógyi Hagyományőrző Egyesület 2 szekcióban mutatkozott be ma. Az első szekció ugye a kisgyerekek voltak, akik ovissak, és az alsó tagozatú iskolások, a második csoport pedig a felső tagozatosak, és akik kiálltak a 8. osztályt. Nagyon jól sikerült a föllépésig, nagyon jó a rendezvény, látom, hogy nagyon sok ember összejött, teltház volt. Ennek ugye nagyon örülünk, hogy a magyarság így összetart, meg minden héten úgy lehet mondani, hogy egy jó rendezvény jön össze. A csúzai Jókai Mór Kultúregyesület, a Zágrábi Kisebbségi Tanács és a Bethlen Gábor Alapkezelő Zrt. Támogatásával valósította meg a rendezvényt. A Bóbita találkozó ismét bebizonyította, ha a hagyományokat időben átadjuk, ha a gyermekek is részesei lehetnek a közös múlt tovább örökítésének, akkor biztos kezekben van a jövő is.